Szóval maga tényleg ő, igaz? Ez még kevés. A sóbálványosat már rég csináltam. Hagyjuk, hiszek magának, csak nem értem, miért engem választott. Jobb világot akartál. És én is. Na de hogy? Miért bárka? Ez olyan özönvizes dolog. Azt csak nem csinál megint. Azt nem teheti. Vagy megteszi? Bármit teszek, azt azért teszem, mert szeretlek titeket. Akkor viszont meg kell értenie, hogy ez az egész bárka barkácsolás nem része a terveimnek. Be kell rendeznem a házamat. Példásan kell végeznem a munkámat. Mi az? A terveit. Mire céloz ezzel? Itt egy bárkáról van szó, nem? Egy bárka, de az hatalmas. Azt se tudom, hogy hogyan fogjak hozzá. Hát ezt sokszor hallom. Mindenki nagyot akar, de nem tudja elkezdeni. Tudod, mitől lesz jobb a világ? Apró, rögtönzött kedvességektől. Építs bárkát. Tudod mit? Te építed, én megtöltöm. És ha bárki kérdezi, mondd, hogy özönvíz lesz. Ó, és ez jól jöhet.